Szóval az esőerdőn keresztül jöttünk egy golfos kocsival, és kikötöttünk egy ilyen kis állatrezervátumba, egy ilyen házi állatrezervátumba. Itt már megy az alkoholizálás a pocsolyából. A prosztatás. A prosztatás madarak között, illetve siesta. Elég nyugodt itt az állatok élete. Amint látszik. Vannak tyúkok, kacsák, kiskacsák, kakasok, kecskék, lovak, minden van itt, kérem szépen.